Sziasztok srácok! Ebben a videóban nem Robloxozni fogunk, hanem videókat nézni. Első, bele is megyek. Írjátok majd meg kommentbe, hogy a következő videóban mit nézzünk, mert nekem már teljesen mindegy. Hát szoktam nézni a Huntert. Hát megnézzük, csak vicceseket nézzünk ebben a videóban. A kasszás Erzsi, itt dolgozom, imádok én itt lenni. Rendet tartok, tiszta bolt az áru friss. Itt vagyok, nyugodtan kérdezhetsz is. És mosolyogsz már, minden vidám. Ez az én... Nézzük ezt. Úgy ekrán van. Szinsei. Svoda, kde Hát szedi. szeretem csak így Hello. nézni. Van itt valaki? Szeretnék fizetni. Az én nevem, Ez a kasszás viccesebb. Erzsi. Na végre! Jöjjön már ide, légy szíves, szeretnék fizetni, már otthon kéne lennem. Itt dolgozom, imádok én itt lenni. Aha, én is imádnék, ha nem kéne csinálnom semmit, csak táncolnom a sorok között. Hát vicces. Tiszta bolt az áru friss. Igen, ezt a friss árut szeretném megvásárolni, ha végre ide jönne. Itt vagyok, nyugodtan kérdezhetsz is. Oké, az lenne a kérdésem, hogy maga mi a francért kapja a fizetését? Mi folyik itt? Kislány, Ja, téged kiszolgálták már? Hát én fiú vagyok. Bocsánat. Hát egy kicsit már viccesebb lesz. Nem. Anna viccesebb. Nem mindenki vidám. Például én nem vagyok vidám. Erzsi. És oda megy azokhoz. Én itt állok már fél Hát órája. vicces, de nem ti még. Hát a vicces, hogy megnézzük ezt. Hát ez van ilyen rövid. Azt hittem, ez nem vicces, hanem inkább ijesztő. Ja, ez csak úgy ide raktak, de ez nem igazi. Nem történt meg. Nézzük a szemét. Gyerünk. Oké, mindjárt. Akkor majd a következő videóban találkozunk. Na, akkor lesz még part 4 is. Akkor sziasztok!